igen tanulságos történetet, amit úgy higgyenek el, hogy megtörtént méghozzá nem is olyan régen, Rákóczon. Az asszonyok békétlenkedésével kezdődött minden, nézzék csak. Elég volt a nők elnyomatásából. Úgy van, nincs ez így jól elrendezve? Nincsen, minden terhet, nekünk, asszonyoknak, duplán mért a jóisten. Egész nap lótunk, futunk, aztán még este sincs megállás. Mert sírnak a gyerekek? Az erdőben csak a kocsmában, idogál? Hát ez nincs rendben. Úgy áll, és akkor még nem is beszélünk az erdőről. Minden teher a miénk. Nem jól van ez így, asszonyok, nem jól van. Ne békétlenkedjetek, jó rendezte ezt el a jó Isten. Fogadjátok el, hát úgy, ahogy van. Nem úgy van az Márinéni. Én már arra is gondoltam, hogy a férfiakat jobban szereti az úr, mint minket asszonyokat. Tudjátok mi? Megyünk el magához a jó Isten. Valószínűleg fel megy a dolga. De legalább a szülés, az. Elment az asszony nép magához az úr Isten. Ott elmondták bajukat, a jó Isten meghallgatta őket, megvakargatta a kovakját, aztán így szólt. Jól van, asszonyok, változtatunk a dolgon. Legalább a szülés terheiből adunk át a férfiaknak. És ezután úgy lesz, hogy az anyák szülnek, az apák meg vajudnak, de meg ne bánjátok. Ezzel az asszonyok hazai. Na ugye, hogy érdemes volt el? Ej, csak meg ne bánjátok. Ej, Mári néni, mindig az öregek tapasztalata. Látja, még az úr is meghallgatott minket. Próbáljuk ki. Valójában úgy van, ahogy gondoljuk. Most várandós a bíróné, menjünk a házába. Jó, bíró urat! Megkillódsz a gyerekedé? Nem csak az öröme, a kilódás! Úgy is van, nekem is van három fiam. Egyiket se adták ingyen. Ha jól meggondolom, még mindig jobban jár az uram. Enyém a 9 hónap nyűge baja, az övé meg 9 óra bajúzás. Ugyan már, örüljünk annak, amit elér. Közben, ahogy itt beszélgettek, elérkeztek a bíróék házához. De nagy a csend! Pedig már túl is van az idő. Ha jól látom a tiszta szobában, nagy a sürgésforgás. Ott van a bába asszony. Rózsa pokorba jöttem a világba. Magát, ha meg nem sértesz kérdésemmel. Köszönöm, Piros. Igen, jól vagyok. Hát még ha a fiam megszületik, majd akkor leszek igazán. De nem fáj semmi esem. A férfiak jobban bírják a fájdalmat. Ej, dehogy is. Ne hisz ennek semmi baja. Aztán mondja bírónak. Itt a derekában sem érek semmiféle fájdalmat. Ha csak a ma ebédi gombó. Az nyomja, de hát az így szoktam. De mondok én valami más. Az asszonyám a valami. Az első gyerek szülésnél majd eladta a házat, úgy visított. Most nem szól az egy szó sem. Nem érted? Na de én sem. De be is megyek és megnézem, míg én itt voltam, hát ha megszületett már a fia. Mit mondott az úr? Az anyák szülnek, az apák bajudnak. Fél igazság ez, csak fél igazság. Mondtam én, hogy az apákat jobban szereti az úr. Ez nem igazság. Jó volt minden úgy, ahogy volt. Bölcs az Isten, jót akart.
be a kocsmába. Várjuk meg ott, milyen lesz a bírónak. Fia vagy lány? Ahogy bemennek a kocsmába, hát mit látnak? A kocsmáros ott fetreng a kocsma között. Nem a férjek, nem ám. Micsoda szégyen! Micsoda szégyen! Mit mondtam, lányok? Miért nem hallgattok a bölcs öregasszonyra? Hát ez az, de már késő. Micsoda szégyen! Micsoda szégyen! Kellett nektek okosabbnak lenni, még önálla is. Így lett aztán, hogy rántótott, kinek szégyenére, kinek becsületére változtatás. Hanem egy idő után az asszonyok elmentek újra az Úristenhez, és arra kérték őt, hogy mindent rendezzen vissza úgy, ahogy volt. A Jóisten megbocsátott neki, és visszarendezte a dolgokat. Azóta egy asszony sem panaszolja fel a sorsát, rántótott.